Shyama Sundar, Radha Shyama Sundar, Radha Shyama Sundar, Shri Radhe Jaya. Radha Shyama Sundar, Radha Shyama Sundar, Radha Shyama Sundar, Shri Radhe Jaya. Govardhana, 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 Jaya Govardhana, Jaya Govardhana, Jaya Govardhana, Govardhana, Jaya Govardhana, Jaya Gaurnataraj, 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 Jaya Gaurnataraj, Jaya Gaurnataraj, Jaya Gaurnataraj, Gaurnataraj, Jaya Gaurnataraj. Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Gurudev, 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 Jaya Jaya Gurudev, Jaya Jaya Gurudev, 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 Jaya Jaya Gurudev. Shri Prabhupada ki jai, Shri Radha Shyama Sundar ki jai, Shri Govardhana-pūjā Maha Mahotsava ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Vasudevaya. Srimad Bhagavatam ki jai. Nagyon örülök, hogy itt ünnepelhetem a Govardhana-pūját a bakták társaságában. I'm really glad that we can celebrate Govardhana-pūjā among the devotees today. Fogunk egy verset olvasni a Srimad Bhagavatam 10. énekéből. We will read a verse from the Srimad Bhagavatam Canto 10. Ez egy nagyon híres vers, és nagyon jó, hogyha valaki esetleg még nem tudja, akkor meg lehet tanulni. This is a famous verse, and if someone does not know it by heart, this is your chance. Ez a 10. ének, 21. fejezet, 18. verse. 10th Canto, 21st chapter, 18th verse. Így hangzik a vers. Antájámadrir abala haridása varjó. Antájámadrir abala haridása varjó. Antájámadrir abala haridása varjó. Antájámadrir abala haridása varjó. Yadráma Krishna charanas parasha pramoda. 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 Mánam tanoti sahago ganayostayoryat. Mánam tanoti sahago ganayostayoryat. Mánam tanoti sahago ganayostayoryat. Mánam tanoti sahago ganayostayoryat. Pániya súya vasakandara kandamulay. Pániya súya vasakandara kandamulay. Pániya súya vasakandara kandamulay. Pániya súya vasakandara kandamulay. Antája madrira balá haridása varjó. Antája madrira
Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Köszönöm, fogták. Hantaya Madrira Bala Haridasa Varyo. Hantaya Madrira Bala Haridasa Varyo. Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Hantaya Madrira Bala Haridasa Varyo. Hantaya Madrira Bala Haridasa Varyo. Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Hantaya Madrira Bala Haridasa Varyo. Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Köszönöm, Matajik. Hantaya Madrira Bala Haridasa Varyo. Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramoda. Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat. Paniya Suya Vasakandara Kandamulai. Köszönöm szépen, felolvassuk a fordítást. Minden bakta közül a Govardhana-hegy a legkiválóbb. Ó barátnőim, ő gondoskodik mindenről, amire Krisnának, Balarámnak, borjaiknak és teheneiknek, valamint a tehénpásztorfiúknak szükségük van. Ivóvízről, zsengefűről, barlangokról, zöldségről, gyümölcsről és virágokról. Így fejezi ki tiszteletét az Úrnak, s határtalan boldogság sugárzik róla, hiszen Krisna és Balarám megérintették lótuszlábukkal. Translation by His Divine Grace Srila Prabhupada. Of all the devotees, this Govardhan hill is the best. O my friends, this hill supplies Krishna and Balaram along with their calves, cows and cowherd friends with all kinds of necessities, water for drinking, very soft grass, caves, fruits, flowers and vegetables. In this way, the hill offers respects to the Lord. Being touched by the lotus feet of Krishna and Balaram, Govardhan hill appears very jubilant. Srila Prabhupád magyarázata. Ez a fordítás Srila Prabhupád Chaitanya Charitamritájából való, CC Madhya 1834. Srila Vishwanath Chakravarti így ír a Govardhan-hegy fenségéről. A pánia a Govardhan-hegy vízeséseinek illatos hűs vizére utal, amiből Krishna és Balarám inni szoktak, és amiben lábukat és szájukat mossák meg. Govardhan egyéb italokat is felajánl nekik, mézet, mangó és pirulevet. A szújavasza szó durváfüvet jelent, ami az algia felajánlásánál használnak. A Govardhan-hegyen illatos zsengefű is nő, amitől a tehenek megerősödnek és sok tejet adnak, ezért ezzel a fűvel etetik a transzcendentális csordát. A
A kandara szó azokra a barlangokra utal, ahol Krisna, Balarám és barátaik játszani, üldögélni és heverészni szoktak. Kellemes menedéket nyújtanak nekik, akár a meleg, akár a hideg ellen, és megvédik őket az esőtől. A Govardhan-hegy ellátja őket zsenge, ehető gyökerekkel, drága kövekkel, melyekkel feldíszíthetik a testüket, fensíkokkal, ahol letelepedhetnek, fényes, sima, lámpásnak és tükörnek használható kövekkel, csillámló vízzel és a természet egyéb kincseivel. Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. This translation is quoted from Srila Prabhupada's Chaitanya Charitamrita, Madhya 1834. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains the opulence of Govardhan Hill as follows. Paneya refers to the fragrant, cool water from the Govardhan waterfalls, which Krishna and Balaram drink and use to wash their feet and mouths. Govardhan also offers other beverages such as honey, mango juice, and pilu juice. Suyavasa indicates durva grass used to make the religious offering of arghya. Govardhan also has grass that is fragrant, soft, and conducive to the strong growth of cows and increased production of milk. Thus, this grass is used for feeding the transcendental herds. Kandara refers to the caves where Krishna, Balaram, and their friends play, sit, and lie down. These caves give pleasure when the water is too hot or too cold, when the weather is too hot or too cold, or when it is raining. Govardhan also features soft roots for eating, jewels for ornamenting the body, flat places for sitting, and lamps and mirrors in the form of smooth stones, glistering water, and other natural substances. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Namo Vishnudaya Krishna Pastaya. Három dologgal kapcsolatban szeretnék beszélni a Govardhan-pūjā keftelésről. I would like to speak about 3 different things in regards to Govardhan-pūjā pastime. Hogy Krishna hogyan védi meg a baktáit. How Krishna protects his devotees. Hogyan gondoskodik róluk. How he cares for them. És hogyan biztosít nekik kalandokat, hogy ne unatkozzanak. And how he provides pastimes so that they will not be bored. Ez nem csak a brisbászikra vonatkozik, akikről hallunk itt a Srimad Bhagavatam oldalain. This does not relate only to the Brijbasis who we can read about in the pages of the Srimad Bhagavatam. Hanem ez vonatkozik ránk is, akik próbálkozunk meghódolni Krishnának. But it relates to us also who are trying to surrender to Krishna. Ezt Radha Prabhu mesélte nekem ezt az esetet, hogy egyszer beszélgetett Srila Govinda Maharajjal. Radha Prabhu told me this story that once he was speaking with Srila Govinda Maharaj. És Govinda Maharaj mondta neki, hogy Krisna-tudatban mindent el lehet érni, egy dolgot kivéve. And he told him that you can achieve anything and everything in Krishna consciousness except for one thing. Akkor Radha Prabhu gondolkodott, mi lehet az az egy dolog, amit nem lehet a Krishna tudattal elérni. Radha Prabhu was thinking, what's that one thing that you cannot attain? És meg is kérdezte. And he asked. És mondta neki Govinda Maharaj, hogy ha próbálsz Krishna tudatos lenni, soha nem fogsz unatkozni. Soha nem fogsz unatkozni. If you try to become Krishna conscious, then you will never be bored. És akkor itt ezt fogjuk látni a brisbászik szempontjából is. So we will see this from the angle of the Brijbasis. És láthatjuk a saját életünkből is. And we will see it from our own lives. Szeretnék ugye onnan
kezdődik a történet, hogy Krisna próbált ételt kódulni a áldozatot bemutató brámanáktól a tehénpásztor fiúkon keresztül. So the story starts when Krishna wanted to beg for prasadam from the brahmanas who were offering sacrifice. Ők nem nagyon akartak adni nekik, They did not want to give, de az ő feleségeik viszont nagyon szívesen adtak. but their wives were really happy to give. És akkor Krisna és a tehénpásztor fiúk ebbe a keftelésbe voltak benne, And Krishna and the cowherd boys, they were in this pastime, és jöttek haza, vissza Nandagrámba, and they went home to Nandagram, és akkor látták, hogy itt is egy rituális áldozat készülődik. and they saw that there is a ritual thing just happening right now. És akkor Krisna nagyon kíváncsi volt, hogy jöttek az egyik rituális áldozattól, most belecsöppennek egy másikba, mi fog történni. So Krishna was really surprised. So they were coming from a ritual sacrifice, and now they are just bumping into another one. És megkérdezte Nanda Maharástól, hogy mire készülődtök, milyen áldozatot fogtok bemutatni. So he asked Nanda Maharaj, "What are you preparing for? What's this sacrifice for?" És Nanda Maharaj először gondolkodott, hogy ugye Krisna még kisfiú volt, hogy meg fogja érteni az áldozatnak a részleteit. And because Krishna was a young boy, Nanda Maharaj was thinking to himself, if I explain, will he understand? De Krisna addig könyörgött neki, amíg belefogott. But Krishna was begging him, so Nanda Maharaj started. És mondta neki, hogy hát mi tehénpásztorok vagyunk, és van egy hatalmas nagy tehéncsordánk. He said that we are cowherd men, and we have a huge herd. És akkor lesznek boldogok a tehenek, és akkor adnak sok tejet, hogyha dúsan nő a fű. And the cows will be happy and will give a lot of milk only when there is ample grass. És akkor lesz dús fű, hogyha sokat esik az eső, és az esőért felelős félistent Indrának hívják. And there will be enough grass only if there is enough rain, and Indra is the head of the rain. És akkor erre az áldozatra készülünk, hogy elégedetté tegyük Indrát. So we are preparing for a sacrifice that pleases Indra. De Krisna nem volt túl lelkes arra, hogy az ő társai, a Vrijbászik egy félistent imádjanak, aki nagyon büszke lett a helyzetére. But Krishna wasn't so happy that his fellow cowherd men are trying to perform his sacrifice to a demigod who became proud of his position. És elkezdte lebeszélni Nanda Maharajot az áldozatról. So he started arguing with Nanda Maharaj. És nagyon érdekesen a karma mimamsa filozófiát használta erre. And he started with karma mimamsa philosophy. Nagyon érdekes, hogy egy olyan filozófiát használ, amit amúgy ő se fogad el, de azért, hogy megállítsa ezt a félistennek szóló áldozatot. So it's interesting that he started with this philosophy that he do not accept himself, but to convince Nanda Maharaj, he used that. És azért használta ezt, mert akik karmakanda áldozatokat végeznek, azok hisznek abba a filozófiába. And he used this because those who are doing performing karmakanda sacrifices, they believe in that. És de végül meggyőzte őket, ugye Krisnának az egyik tulajdonsága, hogy nagyon gyönyörűen és meggyőzően tud beszélni. So one of the qualities of Krishna is that he can speak so eloquently and he can convince anyone. És elfogadták, hogy szakítanak a hagyománnyal, amit hosszú időn keresztül folytattak, hogy Indrának az Indra áldozatra szánt felajánlásokkal inkább Govardhana-hegyet fogják imádni. So he convinced the cowherd men to stop the tradition that they were following and start a new tradition. És ezzel Krishna bemutatta, hogy ha valaki imádja
Krisna igazából a Govardhan-hegyet imádja, Krisnát és az ő szolgáit, neki nem kell másfajta imádatba fognia. So with this, he showed that if someone is worshipping Govardhan hill, then there is nothing else, no other worship that's necessary. Itt van egy vers a Srimad Bhagavatamból, amit szeretnék felolvasni. Így hangzik. Devarsi bhutapta nrinam pritrinam nakinkarunája nrinicsarádjan szarvátmanája saranam saranyam gató mukundam pariritya kartam. Aki Mukundának a felszabadulás adójának lótuszlábánál keres menedéket, aki teljes komolysággal haladva ezen az úton minden más kötelezettségről lemond, annak nincsen kötelessége a félistenekkel, a bölcsekkel, a közönséges élőlényekkel, családtagokkal, az emberiséggel és az ősatyákkal szemben. So there is this verse in the Srimad Bhagavatam that I want to read to you. O king, one who has given up all material duties and has taken full shelter of the lotus feet of Mukunda, who offers shelter to all, is not indebted to the demigods, great sages, ordinary living beings, relatives, friends, mankind, or even one's forefathers who have passed away, since all such classes of living entities are part and parcel of the Supreme Lord. One who has surrendered to the Lord's service has no need to serve such persons separately. Tehát azt mondja ez a vers, hogyha valaki gyakorolja a Krisna-tudatot, és Krisna transzcendentális szerető szolgálatát végzi, akkor minden más kötelezettségtől felszabadul, számára nincs más kötelezettség. So this verse says that one who is engaged in loving service of Krishna or devotional service, he has no other duties. De van egy kis lábjegyzet ehhez. There's a footnote to this. Amennyire meghódolunk Krisnának, annyira nincs más kötelezettség. As much we surrender to Krishna, that's the amount of. Annyira megszűnik ez a kötelezettség. That's the amount how our duties will be relieved. Van egy szép történet, amit azt hiszem Revati Raman Prabhutól hallottam. There's a beautiful story that I heard from Revati Raman Prabhu. Ez Banki Bihariról szól, aki az egyik legnépszerűbb múrti Vrindavanban. It's about Banki Bihari, who is the most important, the most famous deity in Vrindavan. És volt egy vonat kalauz, aki Vrindavan és Mathura és Delhi között dolgozott a vonaton, ő ellenőrizte a jegyeket. There was a ticket collector who was working from Mathura, Vrindavan and Kolkata. Delhi. Okay. És naponta megtette ezt a távot, mert ez volt a munkája. And he was going up and down every day because that was his job. És amikor két vonat indulása között volt egy kis idő, akkor elment a Banki Bihari templomba, hogy akkor meglátogassa Banki Biharit, imádkozzon és megkapja a darsanyját. And in between two train rides, he was going to the Banki Bihari temple and he was praying so that he will be blessed. És nagyon, nagyon lelkes volt, nagyon odaadó volt, és ezt gyakorlatilag minden nap csinálta. He was very enthusiastic and very devotional and did this every day. De egyszer volt, hogy az a vonat, amivel érkezett, késett valamennyit. But once the train was late that he arrived with. És akkor kevesebb ideje volt, hogy akkor megtegye a templomig és vissza a vasútállomásra szóló utat. So he had less time to go to the temple and back to the train station. És akkor gondolta, nem baj, szaladni fog, és megkapja a darsant, és utána visszaér, és akkor csinálja munkáját. He said, it's okay, I will just run there, come back and continue my job. És amikor odaért a templomba, akkor olyan csodálatos darsan volt, és annyira elmerült ebbe a darsanba. When he went there, then the darshan was so amazing that he just completely immersed in it. És egy kicsit több időt töltött a templomban, mint amennyit
kellett volna. And he spent more time there than he supposed to. És amikor ezt észrevette, akkor szaladt vissza a vonatállomásra. And when he recognized this, then he ran back to the train station. De lekéste a vonatot. But he was late. A kalauz. The ticket collector was late. És akkor nagyon, nagyon szomorú volt, hogy hát ilyen ostoba vagyok, hogy lekéstem a vonatot, és nekem kéne az összes jegyet ellenőriznem, és akkor nem csinálom a munkámat. He was very sad that I supposed to do my duties and I couldn't do that because I'm late. És abban az időben nem voltak mobiltelefonok, hogy felhívja a főnökét, hogy valamit csináljanak. And at that time there were no mobile phones to call the boss that, hey, I did something wrong. De másnap akkor bement a főnökének az irodájába. Next day he went to the office of his boss. És fel volt készülve arra, hogy akkor jól le fogják szidni, ki fogják rúgni a munkájából. And he was prepared to be chastised and even fired. És akkor bekopogott a főnökének az irodájába. And he knocked on the door. És akkor mondták neki, hogy jöjjön be. And come in. És nagyon alázatosan akkor elkezdte bevallani, hogy akkor mi történt tegnap. Ugye, mert hogyha valaki nem ellenőrzi a jegyeket, nem adja el a jegyeket, akkor ez egy csomó kiesés a vonattársaságnak. He was very humble and he explained everything. And you know, it's a hard thing because that's how they get the money, by selling tickets, and he wasn't there. És előadta a főnökének, hogy mi történt. And he presented the situation to his boss. És akkor a főnöke nagyon csodálkozott. Te miről beszélsz? And his boss was really surprised. What are you talking about? Hát én is ott voltam a vonaton, és tegnap jöttél, és mindent megcsináltam, amit kell. Odaadtad a jegyeket, beszedted a pénzt, leadtad a pénzt, itt van a elszámolás, minden megvan. Miről beszélsz? I was there on the train, and you came and you collected the money, and you gave all the tickets, and you even submitted the account, so I don't know what you're talking about. És akkor a bakta realizálta, hogy igazából Banki Bihári fölvette az ő formáját, és ő megcsinálta az ő dolgát. And then the devotee realized that Banki Bihari took his form and did his duty. És amikor legközelebb visszament a templomba, akkor nagy extázisban ajánlotta a tiszteletteljes hódoltát Banki Bihárinak. When he went back to the temple next day, then he was in real ecstasy when he offered obeisances to Banki Bihari. Ezt nem azért mondtam el, hogy hétfőn, hogyha valaki megy dolgozni, akkor ez egy kifogás legyen, hogy akkor miért késett a munkahelyéről. I did not tell this story so that on Monday when you go to work, then this will be your excuse for being late. Tehát, hogy nagyon fontos, hogy amennyire meghódolunk, akkor annyira szabadulunk felettől, ezektől a kötelezettségektől. So we will be freed from these duties as much as we surrender. Ugye van itt egy másik dolog, ugye most volt tegnap halottak napja, amikor az emberek általában kimennek a temetőbe, hogy gyertyákat ajánljanak a családtagjaiknak. So yesterday we were celebrating the, I don't know that in English, halottak napja, anyone? Minden szentek. What's that? Anyway, when they Aki érti. offer things for the deceased. Halloween. Hello. Nem, pont. És a anyukám korábban évekkel ezelőtt többször kérdezte, hogy ezen a napon szoktam-e gyertyát ajánlani a családtagoknak, akik már eltávoztak. And my mom was asking me previously whether on this day do I offer a candle to the deceased forefathers. Igazából ez a halottak napja szertartás, ez a pinda szertartásnak a kicsit egyszerűsített változata.
This is a simplified version of the original Pinda sacrifice. Ugye, mert az eredeti Pinda szertartásnál akkor valaki a családból ajánl Vishnu prasádamot az eltávozott ősöknek. Because in the original Pinda ritual, one offers prasadam to the forefathers. És tart egy áratit. Ugye az áratinak az a célja, hogy eltávolítson minden akadályt az útból. And makes an arati, and the goal of the arati is to diminish all obstacles. És ebből a mindenből maradt egy gyertya. And from all of this, we are left with one candle. De mondtam neki, hogy igazából úgy mindig ebben az időszakban van a Kartik hónap. And I told her that, you know, every year we have Kartik month exactly at this period. És minden nap ajánlunk mécsest. And we offer gilamp every day. És amikor ezen a napon, akkor szoktam gondolni a nagyszülőkre is. And on this day, I usually think about the forefathers, grandparents also. De igazából nem szükséges. But it's not necessary. Mert amikor a bakták gyakorolják a Krisna-tudatot, éneklik a Szent Nevet, követik az Ekadasi vratát, tanulmányozzák a Simad Bhagavatamot, végeznek odaadó szolgálatot, ez sokkal több, mint egy pinda szertartás. Because when one is practicing Krishna consciousness, follows the Ekadashi, and does all the practices of devotional service, then that's much more than offering one candle. És Krishna nagyon-nagyon kedves. And Krishna is really, really kind. És amikor egy családnak a gyerekéből bakta lesz, vagy a unokájából bakta lesz, akkor azok a családtagok, akik részt vettek annak a baktának a felnevelésében, and when one's child or grandchild becomes a devotee, then all of those who participated in raising that child, akkor kapnak abból az odadó szolgálatból, amit az a gyermekük végez. they will receive benefit from that devotional service that the child is performing. Mert Krishna úgy látja, hogy az ő gyermeknevelésre tett erőfeszítésüket, mint odadó szolgálat. Because Krishna sees that effort of raising the child as devotional service. Mert az lett az eredménye. Because that's the result. És abból sokkal több lelki haszon származik, mint bármilyen rituális szertartásból. And there will be much more benefit than from any rituals. Úgyhogy ez egy kis hozzáfűzés ehhez. So this is a little add-on. De látjuk, hogy az eredeti történetben, amikor a Brisbászik végül követték Krishnának az útmutatását, és Indra helyett a Govardhan-hegyet imádták, But when we go back to the original story and we see that instead of Indra they were worshipping Govardhan hill, akkor először nem úgy tűnt, hogy ez egy jó ötlet volt. then first it did not seem to be a good idea. Mert Indra eléggé felmérgesedett, Because Indra became quite angry, és küldte a Samvartaka felhőket, hogy pusztítsák el egész Vrindávant. and he sent the Samvartaka clouds to destroy whole Vrindavan. És akkor elkezdett szakadni az eső, és a Vrindavan lakói, a tehenek mindannyian nagyon szenvedtek ettől a hatalmas nagy vihartól. So the rain started pouring and all the inhabitants of Vrindavan were Suffering. suffering quite heavily. És ugye mindannyian tudták, hogy ez Indrának a dühe miatt van. And everyone knew that it's because of Indra's wrath. Annyira, hogy Balarám mondta Krishnának, hogy Krishna, ez a te ötleted volt, hogy akkor ne imádjuk Indrát, hanem imádjuk a Govardhan-hegyet, akkor most neked kell valamit csinálni. To the extent that even Balaram told Krishna it was your idea to worship Govardhan hill instead of Indra, so you should do something about it.
És ugyanúgy, amikor mi próbálunk meghódolni Krisnának, lehet, hogy nem tűnik elsőre a legjobb ötletnek. So when we try to surrender to Krishna, first it does not seem to be a good idea always. Például én már sokszor visszakaptam azt, hogy ha ti boldogok akartok lenni, akkor miért pont előre a 4 dologról mondtok le, amiről mindenki úgy gondolkodik, hogy ez fogja okozni a boldogságot. Like I've heard that so many times that people were asking me, if you would like to become happy, then why do you surrender or get rid of those 4 things that usually people are looking for in happiness? Ugye ezt a 4 szabályt követjük baktaként. Following the four regulative principles as devotees. És akkor lehet, hogy mások úgy gondolják, hogy ez nem egy túl jó ötlet. And others might think this is not a good idea. Hogy leszel boldog? How will you be happy? De hogyha a bakták kitartanak ezzel, akkor tapasztalják, ez a testi azonosítás csökken, és tudnak egy magasabb szintű boldogságot tapasztalni a lelki szinten. But when devotees keep on doing this, then they will experience a higher spiritual pleasure, and the material desires will be diminished. De a Brijbászik akkor csak függtek Krisnán, és nem tudták, hogy mi fog történni. So the Brijbasis were dependent on Krishna, and they did not know what will happen. És Krishna elkezdett elrendezéseket tenni. And Krishna started making arrangements. Elfutott a Govardhana-hegyhez, Nandagramból. He ran to Govardhana hill from Nandagram. És a társai, a tehénpásztorfiúk nem tudták, hogy mit akar csinálni. And his fellow cowherd boys did not know what he wanted to do. És akkor Krishna bement a Govardhana-hegynek az egyik barlangjába, And then Krishna went in one of the caves of Govardhana hill, és felemelte a Govardhana-hegyet. and he lifted Govardhana hill. És már tartotta a Govardhana-hegyet, And he was holding it, de meg kellett győzni őket, hogy jöjjenek be alá, a Govardhana-hegy alá. but he had to convince the cowherd boys to go under Govardhan. Mert amikor éppen felemelte a hegyet, és hívta a tehénpásztorokat, hogy jöjjenek be, Because when he lifted Govardhana hill and he was calling the cowherd boys to come in, akkor megérkezett Jasoda anya. then Mother Yashoda arrived. És amikor Jasoda anya meglátta, hogy az ő kicsi fia, akinek olyan puha a teste, az egyik kezével ezt a nagy hegyet tartja fent, And when she saw Krishna with his really soft body holding this huge hill, akkor majdnem elájult. she almost fainted. Csak azért nem ájult el, hogy mondja a Brijbásziknak, hogy nehogy bemenjenek a hegy alá. She did not faint only for the reason to tell the cowherd boys not to go underneath. Akkor Krishnának meg kellett győzni őket, hogy ne hallgassatok Jasoda anyára, hanem gyertek be mindannyian a hegy alá. And he had to convince the boys not to listen to Yashoda, but come underneath Govardhan hill. És a Govardhan hegy felemelésével akkor védelmet nyújtott mindannyiuknak. And then he gave protection to everyone by lifting Govardhan hill. És 7 napon keresztül feltartotta azt a hegyet. And he was holding the hill for 7 days. És védelmet nyújtott Vrindában minden lakójának, a teheneket is beleértve. And he gave protection to all inhabitants of Vrindavan, including the cows. És lehet, hogy mi még nem vagyunk olyan meghódoltak, mint amilyenek a Brijbászik. Maybe we are not as surrendered as the Brijbasis. És lehet, hogy nem állunk még készen ilyen jellegű meghódolásra. Maybe we are not prepared for such a surrender. De Krishna védelme még így is elér bennünket. But Krishna's protection is still there for us. Szeretnék elmesélni egy másik történetet, ami szintén Vrindavanban történt. There's another story that happened in Vrindavan. Szerintem a bakták legtöbbje ismeri ezt a történetet. I'm sure that most of the devotees already know this story. Ez Shiva kornál játszódik, amikor volt egy sakál, aki jött a Rádakundhoz, hogy igyon a vizéből.
So this happens in Shivakor when there was a jackal who came to drink from the water of Radhakund. És a helyi fiúk meglátták ezt a sakát, és akkor el akarták kapni, és meg akarták verni. And the local boys saw this jackal and they wanted to capture and beat him up. És amikor ez a sakál meglátta, hogy elég nehéz helyzetbe került, And when the jackal saw the situation, akkor próbált elmenekülni, de nem tudott visszaszaladni az erdőbe, mert elállták az útját. he wanted to run back to the forest, but the boys were in the way. És akkor elkezdett szaladni a másik irányba, és végül beszaladt egy rókajukba. So he started running in the other direction and he jumped into a fox's hole. És mivel nem tudták kipiszkálni belőle, akkor egy tüzet gyújtottak a lyuknak a szájánál. And because the boys could not take it out from the hole, they made a fire at the entrance. És nagyon, nagyon szenvedett a hőtől és a füsttől. And the jackal was really suffering from the heat and the smoke. És elkezdett segítségért kiáltani, elkezdett sírni. And he started crying out loud for help. És pont ebben az időben Srimati Radharani jött vissza Nandagramból, And exactly at that time, Srimati Radharani was coming back from Nandagram. és nagy elkülönülést érzett Krishnától, And she was feeling separation from Krishna. és hallotta ennek a sakálnak a sírását, And she heard the cry of this jackal. és nagyon meglepődött, hogy ki szenved itt Vrindavanba, And she was really surprised who's suffering in Vrindavan. és elküldte Lalita Dévit, hogy nézzen utána, hogy mi történik. She sent Lalita Devi to check what's happening. És akkor Lalita Devi megtalálta a fiúkat, akik ott táplálták a tüzet, So Lalita Devi found the boys who were feeding the fire. és megkérdezte tőlük, hogy mit csinálnak itt. And she asked, what are you doing here? És ők elmagyarázták neki, de Lalita Devi nagyon mérges volt rájuk, és hazaküldte őket. And they explained, and Lalita Devi was really angry with them and sent them home. És eloltotta a tüzet, She distinguished the fire, és próbálta kihúzni a sakált a lyukból, and she tried to pull the jackal out from the hole, és kellett egy kis erőfeszítést tennie, még ki tudta szedni onnan. and she had to make a lot of effort to take it out. És végül elvitte Srimati Radharani lótuszlábához. And finally, she took it out and took him to Srimati Radharani's lotus feet. És Srimati Radharani akkor megnyugtatta, hogy most már nem kell többet szenvedned, And Srimati Radharani pacified him that he does not have to suffer anymore. és elfogadta őt a szolgájának. And she accepted him as her servant. És Srila Shivaram Maharaj, amikor leírta ezt a történetet a Navavraja Mahimában, And when Srila Shivaram Maharaj wrote about this pastime in the Navavraja Mahima, akkor elmondta, hogy ez amellett, hogy egy megtörtént eset, egy allegorikus történet is, then he described that it is a true story, but it has allegorical meaning also. hogy ez a sakál, a nőstény sakál, ez a feltételekhez kötött lelkeket jelenti, That this she-jackal represents the conditioned souls akik próbálnak boldogok lenni itt az anyagi világban, who tries to be happy in the material world, de ennek alapján mindig bajba kerülnek but they always get into trouble az anyagi energia ügynökei által, because of the agents of the material energy. és szükségünk van a lelki tanítómester mededékére, ugye, akit Lalita Devi képviselt, And we need the shelter of the spiritual master who are the representative of Lalita Devi, aki erőfeszítést tesz arra, hogy elvigyen bennünket Srimati Radharani who lótuszlábához. makes an effort to take us to the lotus feet of Srimati Radharani. Tehát, hogy mi is itt vagyunk a Krisna-tudatú mozgalomban, So we are here in the Krishna consciousness movement, és igazából
minden védelem a rendelkezésünkre áll, and every shelter is provided to us. de szeretném megismételni, hogy annyira kapjuk meg ezt a védelmet, amennyire menedéket veszünk. But I would like to just repeat that we will have this shelter only as much as we surrender. És szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani egy másik történetet, hogy Govardhan-hegy hogyan nyújt még védelmet. So there's another story how Govardhan Hill is giving protection. Ez egy nagyon speciális történet. This is a very special story. Ez a Vénugítában van leírva. This is in the Venugita. Volt egy Vijay nevű brámana, aki eljött Maturába, Vrindavanba, There was a brahmana named Vijay, és körbejárt a Vrindavan szent helyét, és eljutott a Govardhan-hegyhez is. and he was going around the holy places in Vrindavan and ended up in Govardhan. És ahogy ott volt Govardhan-hegynél, elvitt magával egy követ a Govardhan-hegyről. And when he was there at Govardhan, then he took a stone from Govardhan. És ahogy ment az útján, akkor találkozott egy ráksaszával, And when he was walking away, then he met a Rakshasa. és ez a ráksasza nagyon csúnyán nézett ki, nagyon félelmetes volt, And that was a really ugly and frightening Rakshasa. és annyira megijedt, hogy akkor ott volt nála a kezébe a Govardhan sila, And he was so frightened, and he had the Govardhan Shila in his hand. és elég közel volt hozzá a ráksasza, és fogta a Govardhan silát, és fejbe vágta, hogy hozzádobta. And the Rakshasa was so close to him, so he hit him with the Govardhan Shila. Egy megjegyzés a pudzsárik számára, And this a comment for the pujaris. hogy a Govardhan silákat ne használják ilyen célokra. Don't use Govardhan Shilas for this purpose. Nem azért mondtam el a történetet. I'm not saying this story for that. Így is tud védeni a Govardhan-nál, de nem ez a hivatalos módja. That's also an aspect of how Govardhan can protect us, but this is not the official way. És a ráksasza elhagyta a testét, So the Rakshasa left its body, egy csodálatos mennyei lény lépett ki a testéből. and a wonderful heavenly entity emerged from its body. És elkezdte dicsérni a Govardhan-hegyet, And he started glorifying Govardhan Hill. és dicsőítette azt a brámanát, aki megdobta őt azzal a kővel, And he was glorifying the Brahmana who hit him with the stone. és mondta, hogy a Govardhan-hegy annyira dicsőséges, hogy bárki akárcsak látja, akárcsak megérinti, akárcsak valamilyen szolgálatot végez neki, akkor sok milliószor nagyobb áldásban részesül, mint bármilyen más lelki vagy jámbor tettel. And he said that just by touching or seeing Govardhan Hill or doing service to him, that provides a million times more advancement than doing anything else. És megkérdezte tőle a brámana, hogy hát hogyan kerültél ebbe a ronda testbe? And the Brahmana asked, how did you get into this ugly body? És akkor mondta neki, hogy korábban egy tehetős vajsjának a fia volt, And the Rakshasa, now heavenly entity, started explaining that previously I was a son of a vajsja, son of a Vaishya, de mivel sok pénze volt, ezt a pénzt akkor érzékkielégítésre és bűnös tettekre költötte, but I used this money for sense gratification. és a szülei nagyon sokat szitták emiatt, And his parents were chastising him a lot. és akkor végül megölte a szüleit, So eventually he killed his parents, és akkor ilyen rabló és tolvaj lett belőle, and he became a thief and a robber, és sok mindenki mást is megölt és kirabolt. and he killed a lot of people. És végül a sok-sok bűn után akkor egyszer sétált az erdőben, és megmart egy kígyó, And then after doing so many
bad things. Then he was walking in the forest and got bitten by a snake. És elhagyta a testét, és jöttek érte a jamaduták. He left his body and the Yamadutas were coming for him. És sok-sok életet el kellett tölteni akkor alacsonyabb rendű létformákban. And he had to spend a lot of lifetimes in different lower species of life. És nagyon sokat kellett szenvednie. And he had to suffer a lot. És akkor végül eljutott ebbe a testbe, amibe volt legutóbb. Eventually he attained this Rakshasa body. És nagyon megköszönte a brámanának hogy felszabadította őt. And he thanked the Brahmana for delivering him. És jött a mennyei repülő érte vagy a lelki világból, és akkor elvitte őt. And from the spiritual world, the airplane came and took him. Tehát, hogy bármilyen módon valaki kapcsolatba kerül a Govardhan-heggyel, akkor az minden szempontból nagyon áldásos. So, no matter what form you got in relation to Govardhan, it will be really beneficial. Tehát Krishna és a bakták minden szempontból segítenek a mi lelki utunkon. So Krishna and the devotees are always helping us in our spiritual paths. Szeretnék felolvasni még egy verset, ami a Brihad-bhagavatamritából származik. I would like to quote a verse from the Brihad-bhagavatamrita. Úgy hangzik ez a vers: Bhakti prabhavéna vichara jata sanjayamanéna sadishaytvam vignáti vignam kilajésítáha szarvatva téhanta vajam szahája. A bhakti hatalma számos megvalósítása ébreszt majd rá téged újra és újra, és bizonyos, hogy legyőzöd a legnagyobb akadályokat is. Mi mindig a segítségedre leszünk, ebben biztos lehetsz. By the power of bhakti accumulated by varieties of such continuous deliberation, you will certainly conquer all obstacles, even the greatest obstacles. Hanta, in this, everywhere, we are your supporters. Ezt a verset a Vaikunta Vászik mondják Gopakumárnak. This verse was said by the Vaikunta Vasis to Gopakumar. És biztosítják, hogy mindenki, aki a bhakti útján halad, kap védelmet Krisnától, Krishna baktáitól, még akkor is, hogyha nem vagyunk erről mindig tudatosak. And it assures that if we progress in the path of devotional service, then we will have shelter, even though we are not always conscious of it. A következő részben szeretnék arról beszélni, hogy hogyan gondoskodik Krishna és Govardhan a baktáknak a szükségleteiről. So in this next part, I would like to speak about how Govardhan, how Krishna cares and Govardhan cares and maintains and delivers everything that's needed for the devotees. Ugye amikor a bakták bementek a Govardhan hegy alá, so when the devotees went underneath the Govardhan hill, az nem csak egy ilyen darab föld volt, és nem volt ott semmi. It wasn't just a bare soil or stone and there was nothing. Hanem a legnagyobb meglepetésükre akkor ott voltak szobák, ülőhelyek és ételek, italok. But to their greatest surprise, there were rooms and places to sit, and there was drink and food. Legelők a tehenek számára. There were pastures for the cows. Minden, ami a kényelmüket szolgálja, mindenük megvolt. Everything what they needed were there. És igazából ezen nagyon-nagyon meglepődtek. So they were really, really surprised by that. És ez a 7 nap, amit eltöltöttek a hegy alatt, so these 7 days that they spent underneath the hill, igazából minden kényelmük és minden szükségletük teljesült. All comfort and all necessities were fulfilled. És közben Indra küldte a kémeket a Govardhan hegyhez, hogy mi történik.
Meanwhile, Indra sent his spies to check out what's happening. Hatalmas nagy erőfeszítés, a szamvartak, a felhők öntik az esőt a Govardhan hegyre. There was a huge effort. The Samvartaka clouds were pouring rain on Govardhan Hill. És Indra kérdezte a kémeket, hogy vannak Vrindavannak a lakói. And Indra was asking his spies, how are the inhabitants of Vrindavan? És Indra a legkevésbé számított a következő válaszra. And Indra was really taken aback by the answer. És mondták neki, hogy nagyon jól szórakoznak a barátjuk Krisnának a társaságában. They are having a lot of fun in the company of their friend Krishna. Ugye, hogyha ezt megnézzük a két végletet, So if we see these two ends, tehát, hogy Indra és a Samvartaka felhők hatalmas nagy erőfeszítést tesznek arra, hogy elpusztítják egész Vrindavant. so Indra and the Samvartaka clouds are making a huge effort to destroy Vrindavan. És nemhogy csak nem sikerült nekik elpusztítani Vrindavant, And it's not that they were not successful. és még csak nem is tudtak szenvedést okozni nekik, They couldn't even make them suffer. hanem nagyon jól szórakoznak, és mindenük megvan a Govardhan hegy alatt. Jobb lehetőségekben részesülnek, mint Indra mennyek birodalmában. But they had even better circumstances than Indra, the king of heavens, with all the necessities covered and everything. Mert Krishna kiküldte ugye Sésanágot, hogy tekeredjen a Govardhan hegy köré, hogy a sok víz ne jöjjön be a Govardhan hegy alá. Because Krishna sent Sheshanag around the Govardhan hill to to lie around Govardhan hill to hold up all the rain. És kiküldte a Sudarsan csakrát, hogy az a víz, ami lefolyik a Govardhan hegyről, azt is olyan gyorsan körbe ment Sudarsan, hogy mindent elpárologtatta. And he sent the Sudarshan chakra also, so that any drop of water that flows off Govardhan hill, that would be evaporated. Elég párás lehetett az időjárás. It should have been really humid. Hogyha valakinek esetleg váta problémája volt akkor ez azt is megoldotta. If anyone would have a vata problem, then this would solve that too. És Indra nem értette, hogy történik mindez. So Indra couldn't understand how this happened. Szeretnék elmesélni ezzel kapcsolatban egy másik történetet, ugye Madhavendra-purival kapcsolatban. There's another story about Madhavendra-puri in regards to this. Madhavendra-puri is megérkezett Vrindavanba. Madhavendra-puri arrived to Vrindavan. És Madhavendra-purinak az volt a szokása, hogy ő nem koldult senkitől ételt. And Madhavendra-puri's custom was that he was never begging for food. Hogyha valaki kérés nélkül adott neki ételt, akkor azt elfogadta, hogyha nem kapott, akkor böjtölt. If someone gave food to him, then he ate. If someone did not give them, he did not eat. Ő a szannyásznak a paramahamsa szintjén állt, ami a legmagasabb szintű lemondott életrend. He was on the Paramahamsa level of sannyas, that is the highest level of life. És ott dzsapázott, és akkor jött egy tehénpásztorfiú, és akkor mondta neki, hogy küldtek az asszonyok, mert mondták, hogy te nem koldulsz senkitől ételt. So he was chanting, and the cowherd boy went there and told him that these things were sent because the wives know that you do not ask for food. És akkor ezt mondta, ez a Chaitanya Charitamritában van leírva. Kéhi anna mágikája, kéha dugdáhára, ajácsaka janéjámi diéta áhára. Ebben a faluban bárki koldulhat eleséget másoktól, hogy egyen. Vannak, akik csak tejet isznak, ám ha valaki senkitől sem kér enni, én gondoskodom a betevő falatjáról. And then there is this verse quoted from the Chaitanya Charitamrita.
In this village, a person can beg food from others and thus eat. Some people drink only milk, but if a person does not ask anyone for food, I supply him all his eatables. És akkor átadott neki egy kancsó tejet, hogy igye meg, és mondta neki, hogy majd visszajön a kancsóért később. And he gave a can of milk and told him, just drink it and I will come back later. És Madhavendra Puri felajánlotta a tejet, elfogyasztotta, és nagyon extázisban volt, mert nagyon jó volt az íze. And Madhavendra Puri offered the milk and then drank it, and he was in ecstasy because it was really tasty. És várta vissza a tehénpásztor fiút, de nem jött vissza. And he was waiting for the cowherd boy, but he did not come back. És akkor hajnal felé elszúnyadt egy kicsit, és látott egy álmot. And in the morning he fell asleep and he had a dream. És látta ugyanazt a tehénpásztor fiút. And he saw the exact same cowherd boy. És akkor ezt mondta neki. And he told him this. Shri Gopala náma móra Govardhana-dári, Vajra sztápita ámi ihán adikári. A nevem Gopál, és én vagyok a Govardhan hegy felemelője. Vajra állított be, és én vagyok itt az uralkodó. My name is Gopal. I am the lifter of Govardhan hill. I was installed by Vajra, and here I am the authority. És akkor elmondta neki, hogy a pap, aki imádta, akkor a muszlimoktól való félelmében elrejtette itt a bokrokba, és itt hagyta őt. Vajra, because of being afraid of Muslims, he put him in the bushes. Nem Vajra, a pap, aki imádta. The priest was hiding him in the bushes. És mondta Madhavendra Purinak, hogy nagyon fázok, nagyon éhes vagyok, kérlek, vegyél ki innen, és akkor imádj megfelelően. And he told Madhavendra Puri to take him out of the bushes because he was very cold and shivering and hungry. És Madhavendra Puri a falusiak segítségével megtalálta Gopált. And Madhavendra Puri, with the help of the villagers, found Gopal. És felállított a hegy tetejére, és akkor elkezdték imádni Gopált, megfürdették. And installed him on the top of the hill and bathed him. És rendeztek egy nagy annakúta ceremóniát, sok-sok ételt felajánlottak Gopálnak. And they organized a huge annakuta ceremony and offered a lot to Gopal. És Madhavendra Puri brahmanákat megbízott az imádattal, és elkezdték Gopált imádni. And Madhavendra Puri put in charge a couple of brahmanas to do the worship. És olyan sikeres volt az imádat, hogy a következő nap jöttek egy másik falunak a lakói, hogy ők is be akarták mutatni az annakúta szertartás Madhavendra Puri vezetésével. And the ceremony was so successful that next day another village came to perform the annakuta ceremony. És a következő nap egy másik falu, és akkor pár hétig ment az annakúta szertartás. And for a couple of weeks, every day someone else from another village, they came and performed the annakuta ceremony. Lehet, hogyha jobban beindul a mi Govardhana-pūjánk is, akkor következő nap jönnek a bakták Vityapusztáról, utána Somogyváról, Lengyeltótiból, és minden nap lesz egy Govardhana-pūjā szertartás. So maybe if our Govardhana-pūjā will be that successful, then the neighboring villages' inhabitants will start coming and start offering. Még nem teljesen tartunk ott. We are not there yet. Hát, ha majd a jövőben. Maybe in the future. És szeretnék még egy pici időm van hátra, még arról, hogy milyen kalandokba lehet része a baktáknak, hogyha meghódolnak Krisnának. We have a little more time, so we will be speaking about the fun that one can experience. Ugye itt hallottunk arról, hogy ott voltak a hegy alatt, és nagyon boldogok voltak Krisnának a társaságában. So we've heard about that they were underneath Govardhan hill and they had a lot of fun with Krishna.
Govardhan-hegy megvédte őket Indrának a dühétől. Govardhan Hill protected them from Indra's wrath, Gondoskodott mindenről, amire szükségük volt. provided everything that they needed, És biztosította azt is, hogy folyamatosan együtt lehettek Krisnával 7 napon keresztül. and also provided facilities so that they can be together with Krishna for 7 days. Mert Krishna mindig mozog, sosincs minden baktájával egyszerre együtt. Krishna is always moving, he's never together with all of his devotees. És van, amikor az egyik csoport baktával van, amikor a másik csoport baktával van. Once he's with one group of devotees, then he's with another group of devotees. És a bakták mindig vágynak arra, bárcsak mindig Krisnával lehetnék. And the devotees are always hankering for being in the association of Krishna. És Krishna elrendezte ezt a Govardhan keftelést, és 7 napon keresztül, 24 órán keresztül az összes baktája együtt lehetett So Krishnával. Krishna arranged this Govardhan pastime, and for 7 days all the devotees could see him every time, all the time. Szeretném újra kihangsúlyozni, Krishna nem egy unalmas személy. So I would like to emphasize Krishna is not a boring person. Nagyon szereti az izgalmakat. He loves fun and excitement. Csak képzeljük bele magunkat a helyzetébe, ott van a lelki világban, ahol minden örök, tudással és boldogsággal teli. Just imagine that he's there in the spiritual world where everything is eternal, full of knowledge and bliss. Milyen élet lehet az, amit nem tudnak megunni örökkévalóan? What kind of life is that they cannot be bored of eternally? És képzeljük el a jelenlegi életünket, mindenki ahogy most él. And then let's just see our lives, everyone, how you live. Mit gondolnátok, hogyha ezt az életet kellene örökkévalóan élni? What do you think if you would need to live this life eternally? Ki mit gondol erről? Megoszlanak a vélemények. It's not unanimous. Tehát, hogy Krishna nagyon érdekes, izgalmas és kalandokkal teli életet biztosít a bakták számára. So Krishna provides excitement and fun and joy to all the devotees. Eszembe jut egy történet Abhiram Thakurral kapcsolatban. A story came to my mind in regards to Abhiram Thakur. Egyszer Krishna, Balarám és a tehénpásztorok bujócskáztak a Govardhan-hegyen. Once Krishna, Balaram and the cowherd boys were playing seek and hide. És Krishnának kellett megtalálnia mindegyiküket. And Krishna had to found them. És mindegyiküket megtalálta. And he found all of them. De Sridámot nem találta meg. Except for Sridham. De közben jött valamelyiküknek az ötlete, hogy akkor jöjjenek el, mint Sri Chaitanya Mahaprabhu, mint Nityananda Prabhu a Kali Yugába. And then one of theirs idea was come and play Sri Chaitanya Mahaprabhu in the Kali Yuga with all the associates. És akkor eljöttek, And they came. és elkezdték a Sankirtan mozgalmat, And they started the Sankirtan movement. és egyszer Sri Chaitanya Mahaprabhu megkérdezte, hogy Nityanandától, hogy hol van Sridám? And once Sri Chaitanya Mahaprabhu asked Nityananda Prabhu, where is Sridham? És akkor Nityananda Prabhu mondta, hogy lehet, hogy ott maradt. And Nityananda Prabhu said, I think we left him. És Nityananda Prabhu visszament a Govardhan-hegyhez, And Nityananda Prabhu went back to Govardhan Hill. és elkezdte hívni Sidámnak a nevét. And he was calling Sridham. És Sidám végül jött, And finally he came. de még az eredeti Dvápara Yuga formájában volt, ami jóval nagyobb volt, mint a Kali Yuga. But in his original Dvapara Yuga form, that was much bigger than the Kali Yuga form.
És Sridham nem ismerte fel Nityananda Prabhuval Balarámot, és megkérdezte tőle, hogy te ki vagy. And Sridham did not recognize Balaram in Nityananda Prabhu. És Nityananda Prabhu mondta, hogy én vagyok Balarám. And Nityananda Prabhu said, I'm Balaram. És akkor mondta, nem úgy nézel ki? But you don't look like him. És mondta neki, hogy én vagyok Balarám. I am Balaram. Akkor bizonyíts be. Prove it. És akkor mondta neki, hogy fussunk versenyt. Okay, let's run. És akkor Sridham elfogadta, mert az egyetlen, aki vele lépést tud tartani a futásba, az úr Balarám. And Sridham said, okay, because he knew that the one and only person who could run a race with him is Balaram. És akkor futottak, So they were running. és Sridham látta, hogy tudja vele tartani a lépést, nem marad le. And Sridham saw that Nityananda Prabhu could keep up with him. És akkor elfogadta, és akkor kérdezte, hogy akkor most mi legyen. And so he accepted that he is Balaram, and he asked, okay, and what's now? És mondta, hogy gyere, hogy elindult a Sankirtan mozgalom, te már rég ott kéne lenned. And then he said, the Sankirtan movement already started, and you're supposed to be there already. És akkor elvitte az úr Chaitanyához, So he took him to Lord Chaitanya, és akkor az úr Nityananda akkor a megfelelő méretűre hozta vissza Sridhamot. and then Lord Nityananda turned Sridham into a normal size. És akkor ő is bekapcsolódott, mint Abhiram Thakur az úr Chaitanya keftelésébe. And then he joined Lord Chaitanya's pastimes as Abhiram Thakur. És még 3 percem van. 3 more minutes. El akartam mesélni egy történetet még. Most voltunk kint Panchatattva Prabhuval Amerikába, I wanted to tell you another story. With Panchatattva Prabhu, we were in the US. és könyvet osztottunk Mahotsav Prabhuval, próbáltunk Srimad Bhagavatam szetteket eladni. We were distributing books with Mahotsava Prabhu. We tried to distribute Bhagavatam sets. És minden nap egy kaland volt. And every day was a new adventure. Mert mi nem is tudtuk, hogy hova megyünk. We did not know where will we go. Minden nap egy új tapasztalat volt. And it was always a new experience every day. És az első nap végén volt egy nagyon érdekes tapasztalat. And at the end of the first day, there was an interesting experience. Volt egy hölgy, akit Mahotsav Prabhu odahívotta a könyvesasztalunkhoz. There was a lady who Mahotsava Prabhu asked to come to the table, book table. És ez a hölgy ilyen energiagyógyász volt. And she was a energy healer. És akkor mindennek nézte az energiáját, hogy minek milyen energiája van. And she was checking the energy of everything around. És amikor hozzáért a Srimad Bhagavatam sorozathoz, And when she touched the Srimad Bhagavatam set, akkor szó szerint elkezdett így reszketni, és elkezdett így remegni. then she started shivering. És akkor itt néztem, hogy mi történik, és ők is nézték, hogy mi történik. And I was looking at her, what's happening, and they were looking at her, what's happening. Nem tudtuk, hogy mi történik, hogy extázisba került, vagy epilepsziás rohama van, vagy mi fog itt történni most hirtelen. We did not know whether she fell in ecstasy or she has an epilepsy. És már gondolkodtam, hogy lehet, hogy kell hívni egy orvost, hogy akkor ezt a helyzetet kezeljük. So I was about to call the ambulance. De végül akkor sikerült megnyugtatni a hölgyet. But eventually we could calm her down. És akkor a Prabhu elmesélte neki, hogy miről szól a Bhagavatam, hogy mit tud ebből megtudni. And then the Prabhu explained everything about the Bhagavatam. És akkor jött a férje próbálta lebeszélni róla. And her husband came and tried to convince her not to buy it. De végül a hölgy nagyon eltökélt volt, és
megvette a Simad Bhagavatam szettet, úgyhogy dupla árat fizetett érte. But the lady was really convinced and she bought the Bhagavatam set with double the price. És mondta, hogy még soha nem tapasztalt ilyet, amikor megérintette egy könyvet. And she said that she never experienced anything like this when she touched the book. Mi is mondtuk neki, hogy még mi se tapasztaltunk ilyet, amikor valaki megérintette egy könyvet. We also told her that we also did not experience anything like this when someone touched the book. És akkor kapott mellé még egy Chaitanya Charitamrita sorozatot és más könyveket is. So she got a whole Chaitanya Charitamrita set also. Úgyhogy bármikor próbáljuk szolgálni Krisnát, akkor igazából ezek mindig fognak jönni vele. So whenever we try to serve Krishna, then all of these things will come with him. Krishna meg fog védeni bennünket. Krishna will protect us. Krishna gondoskodni fog rólunk. Krishna will care for us. És Krishna nem fogja engedni, hogy unatkozzunk, nagyon érdekes kalandokba lesz részünk. And Krishna will never allow us to be bored. We will have a lot of adventure. Olyan mértékben, amilyen mértékben meghódolunk neki. As much as we surrender. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Thank you so much for your attention. Grantarát Simad Bhagavatam ki jai, Shri Radha Shyama Sundar ki jai, Shri Govardhana-pūjā Mahamahotsava ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande. Shriman Lila Suka Prabhu ki jai. Bolo jai jai Shri Shri Radhe Shyam. Hát ez nagyon nyugdíjas volt. Ez nagyon nyugdíjas volt. This was really like an old age home. Please one more, még egyszer légy szíves. Bolo jai jai Shri Shri. Köszönjük szépen. Thank you so much. Megyünk imádni teheneket. So we will go and worship the cows. Csodálatos lehetőség, évente egyszer tudjuk menni és imádni őket. There is a very rare opportunity. Once a year we go and worship them. De aki lelkes, az bármikor jöhet Krishna völgyre, egy hétre, egy hónapra, egy életre imádni teheneket. But whoever is really enthusiastic can come for a week, a month, or for a lifetime to worship the cows. És aki akarja kapni lelkesedés ehhez, and who would like to get inspiration for this, olvassunk könyveket Srila Prabhupádtól, read Srila Prabhupada's books, és természetesen Srila Sivarama Swami Maharajtól is. and of course Srila Shivaram Swami's books. Itt vannak a folyosón, lehet vásárolni. You can buy them in the middle corridor. Következő, amit fogunk csinálni, hogy Govardhana fog indulni velünk. So Govardhana will go with us. Mi vele. We will go with him. És meg kell próbáljunk pár perc alatt majd kisétálni templomszobából. And we would need to get out of the temple room in a couple of minutes. Mert itt gyorsan fognak takarítani és előkészítenek a prasádám a boga ajánlásra. Because they will clean the temple room and prepare it for the boga offering. És akkor harinámmal elmegyünk, Govardhánál megy a szekerrel, mi előtte, mögötte megyünk szép harinámmal. So with the Harinam we will go to the Goshala. Akik regisztráltak, de nem kértek lakomát, Those who registered but did not want prasadam, ők kaphatnak mahaprasádamot. they can get Mahaprasad. Ha valaki nem vette át még a karszalagot, akkor meg lehet tenni, még van lehetőség. If someone does not have the armband or wristband, then please go and have it. És ahogy már korábban beszéltünk, hogy Govardhanánál kegyéből jó az időjárás, So as we said it before,
by Govardhana Lala's mercy, the weather is really good. Süt a nap, The sun is shining. de frissen fúj a szél, And the wind is blowing nicely. és ezért öltözzünk fel, So please dress up properly amikor elmegyünk a gósalába, when we go to the Goshala. és ugyanakkor, amikor praszádamon leszünk a rézsön. And when we will have prasadam here at the side of the temple outside. Természetesen ki lesz terítve a laticel, ami nem ázik át, So of course there will be seeds put out that won't become wet. de ugyanakkor fű lehet egy kicsit vízes, szóval figyeljünk, hogy ne ázzunk, ne legyünk vízesek. But the grass can be wet, so please dress accordingly. Praszádam 13:30-kor terv szerint lenne. Prasadam will be at 1:30 according to plan. És a szervezők, a mindenkinek a szolgák, akik szerveznek a fesztivált, So the organizers, who are everyone's servant, együttműködést kérnek kedves baktáktól, they would like cooperation from the devotees, hogy a praszádám alatt kérnek, hogy ne gyertek, ahol lesz a praszádám gyűjtő helye, hol lesznek a hordók, édességek, oda nem kérnek, hogy ne gyertek oda. So please do not go to the area where the prasadam will be, where the barrels and the buckets will be. Meg ők mindenkire gondolnak, és küldeni fognak praszádámot mindenkinek. So they will give prasadam to everyone, so please do not jump the row and just go there. Köszönjük szépen, Thank you so much. és most Govardhana kedvéért egy kihívás előtt vagyunk. So now there is a challenge for the fun and happiness of Govardhana Lala. 2 percen belül el kell hagyjunk a templomszobát. Let's get out of the temple room in less than 2 minutes. És akkor kirtánnal megyünk. Srigo, Wait outside in front of the temple and we will go with the kirtan to the Goshala. Sri Govardhana ki jai!